A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Felkészült társaság, Felkészült vagyok már megint, János vicceskedik. Igen, hátra kellett néznem az imént, mert fogalmam nem volt, milyen autók vannak mögöttünk. Az egyik egy Seat Tarraco FR, a másik pedig egy IS200, ami hát... A 200 nem stimmel. 200 kötőjel 400. 200, de majd ti elmondjátok. Viszont a Tarracóval fogunk kezdeni, ami egy tesztautó, ha jól tudom, dízelmotoros, szép, nagy. Ezen kívül János, mit kell tudni róla? Hát ugye ez a Kodiaq testvére. Ami már nincs. Nem, a Kodiaq RS nincs. Jó, igen, azért hát mondom. ennek a megfelelője már De nincs. ugye Magyarországon ugye Kodiaq sokkal hamarabb volt, meg igazából mindenhol. Tehát és ugye az lett a sikermodell, pedig szerintem sok szempontból ez nekem jobban tetszik. És ugye az FR az számunkra azért különleges, valamit ilyen FR felszereltségére idehoztunk Seatot, az mindig ilyen vállalhatatlan időt ment. Na most nem fog, mert olyan rossz az idő, de kíváncsi vagyok, mert ez a 190 lovas, ugye DSG-s, összkerekes, tehát hogy amúgy jó pofa autó. Igen. Hát 7 személyes, az rajtunk sokat nem segít. De szerintem egy elég a nagy különleges. SUV-khez, az 53-4-6 környékéhez Hát de kell. Kodiaq RS volt. Az volt. Az Ha attól csak kicsivel megy rosszabbat, akkor az ciki. Igen. Akkor az ciki. Igen. Csabi, mit vársz? Én azt, hogy Én az hogy jó. Ettort a háttérbe, de sajnos jön, igen. Én is arra számítok, hogy az jó érzés lesz, mert azért a Seatokkal az utóbbi időkben tényleg nagyon kellemes élményünk volt szinte mindegyikkel, úgyhogy én arra számítok, hogy a kategóriájában ő is egy ilyen sportosabb irányvonalat képvisel. Gumik is vannak rajta, úgyhogy tényleg bízom benne, hogy a hőmérsékleti viszonyok ellenére azért valami jobbat tudunk összehozni. Játsszuk le, hogy ki megy először, kíváncsi vagyok. Ne rosszakodjál, még nem fázhatsz reggel alatt. Hallottad, meg kell Az recsen. ízületeim. Én értem? Te? Megyek én. Menjél. Csak az, hogy megfagyjon közben. A rossz indulat kint van a csávóból. Megnézem addig akkor a Kodiaqnak az Melegítem egy kört. Jó, mindenképpen. 51067. Hát az egyébként ugye az SUV-s időkből kiugróan jó. Az egy nagyon jó idő, azért, igen. Meg azért ez nem a 240 lóerős verzió. Figyelj, egyébként attól mi az érdekes, hogy a Grandland X Hybrid 4, ami a 300 lovas hibrid volt, az 51-353. Igen. Még annál is jobb 3 tizeddel, úgyhogy akkor az a Kodiaq idő az nem rossz idő. Igen. Az jó időt ment. Úgyhogy Igen. azért szerintem annál lejjebb leszünk. Megnézzük. Mondjuk, ha meg tényleg a környékére tudtok menni, akkor az meg óriás dicséret. Hát de ugye a SUV-os idők az meg a 53-4, vagy mennyi szokott lenni a standard. Megnézem a szabadidő autókat, ha beletok keresni, itt van igen minden gyakorlatilag. A Cupra Ateca kisebb, de az is tud 50-085-öt téli gumin, és 49-2-t nyári. Jó, de hát azért az egy kicsit autó. Borsosabb darab. Igen. Viszont itt Kodiaq és Grandland. Igen, aztán X320D. De például a Grandland X1.6 turbóval már csak 52 fél. Tehát Igen. az közel egy másodperccel lassabb. Meg ugye én az X320D-t is se sorolnám nagyon máshova, hiszen az is 2 literes dízel, 190 lóerő. 52.1. Tehát akkor azért van mihez hasonlítanunk már. Maradok is itt a szabadidőautó oldalon. Jó. Hát igen, itt a tapadás nyilván egy kérdés, meg azért ez egy 7 személyes, tehát talán az X3 egy picit nagyobb. Igen. Meglátjuk. Figyelj, hogyha bele tud ide az 53.4-es körbe menni, már az is csoda. Santa Fe 53.6. Santa Fe 53.6, igen. Körülbelül. Hát... Elég nehézkesen mozdul meg, viszont utána elindul. Újabban azt veszem észre, és ez biztos, hogy megint ez a szűrős világ, meg hogy a megmozdulás az nagyon az sok nem autónak nagyon nehéz. agresszív. Igen, és akkor utána úgy életre kelnek, de az első mozdulat az nincs. Valami érkezik. Hát valami jön. Valami nem elektromos. Én tippelek, hogy mi jön. Igen? Igen. Jó. Egész jól jött az egyenesben. Igen. Azért ez is egy hatalmas nagy autó. Szépen esemény nélkül. Hát szerintem az jött, amire tippeltem. Ugye? A sikánban is olyan szépen átlépegetett mindent.
Seatoknak az utóbbi időben a futómű hangolása elég jól el van találva. Meg az, hogy kimondottan, vagy kimondatlanul is, de kinevezték a márkákon belül a sportosnak, igen, az azóta sokat tesz, számít jó neki. tesz neki. Igen. Nem tudom az eladásokban egyébként mennyire jelentkezik, mert azért az utcán olyan túl sokat nem látok Nem. az újakból. Nem. Cserében nálunk mindig elképesztően jól teljesítenek, tehát valószínűleg az, hogy sportos márkának neveztünk be a csoporton, vagy ki a csoporton belül, az sokat számít. Igen, ez érdekes egyébként, mert azért itthon a Skoda, a Volkswagen, ami igazán Persze. hasít. Persze. Holott egyébként árban ez nem Árban rosszabb. nem. Csak nem valamiért. olyan presztízs. Igen, valamiért a spanyol Pedig márka az annyira nem, ugyanaz. pedig ugyanaz. Igen. Igen. Belefékezett elég Igen. rendesen. Az első köre sokkal jobb volt, olyan, mintha visszakapcsolt volna a második körben neki valami A menet stabilizátor, és itt így megfogdosta. Igen. Na? Időmérés első kör 54,599 ezred. 54,599-es. Az rosszabb. Teljes idő 1 perc 43,266 ezred. Ugye, 1 perc 43,266-os. ugye 1 másodperccel lassabb, mint amiket így megállítottunk, vagy kialakítottunk targetnek. Nem gyorsabb egyel, hanem lassabb egyel. Igen. Lehet, ugye hogy a el fog- menet stabilizátor bele Kíváncsi vagyok, mit szólogat. mond, mert ez itt nagyon rosszul nézett ki. A féket használja, az látható. Nagyon furán beletérdelt itt a menet stabilizátor, de az első körödben nem. Tehát ez menet közben kapcsolt vissza, vagy mi? Igazából ugye kikapcsolni nem tudod, hanem van egy ilyen tekerő, ami sportálás, és egész ideig nem jött ki, hogy... Igen. Tehát egész szépen engedte itt, meg kétszer így... És akkor nem tudom, de hát ez csak a második kör. Milyen a legvége. menet úgy általánosságban? Ez kellemes, tehát amúgy meg mindenen szépen átmegy, és bár nem, szerintem nem egy ilyen őrült okos összkerék van benne, de mégis tök jól ki lehet gyorsítgatni, tehát nem tolja el zavaróan az orrát, csak egy icipici. Tehát hogy szerintem úgy alapvetően jó. Az idő maga egyel azért lassabb, mint ezek az 53-4-es targetek. Nyilván valószínűleg az időjárásban is van. Igen. De hogy összességében a menet jól nézett ki. Szerintem nem tapad úgy, de hát ezt kb. Sejtettük, de amúgy jól néz ki tényleg. Ez az utolsó 2 kanyar furcsa. Ura volt. Csabi, nézzük. Megnézzük. Egyébként maga az 54-5 nem életveszélyesen rossz idő, csak azért inkább ebbe az 53 félbe vagy egy picit alá számítottunk volna. Egyébként a Kodiaq az 51-0-át tud, és azért azt néztem, az általánosságban is egy nagyon jó idő, mert például a Grandland X hibrid változata is csak 51-3, tehát annál is 3 tizeddel jobb volt, pedig az egy jó 300 lovas. Hát szerintem most a pályában minimum 1 másodperc van, Aha. annyira hideg van. Aha. Nedvesnek már nem nedves, csak hideg. Nézegettem a menübe, de én nem találtam ilyen kikapcsolást. Pedig ez ahhoz képest, hogy egy FR verzió, úgy én egy FR-nél hagynám azt, hogy kikapcsolhassa a tulaj, nem? Az új modelleknél most már nagyon sűrűn az van, hogy Már nem. már külön gomb sincs, ugye, tehát nem találsz gombot, most már menübe kell kapcsolgatni. Ha belegondolsz a Kugába, az új Kugába, amiben menüben mindent ki kellett kapcsolni, ilyen Igen. asszisztenseket, hogy Igen. nagyjából mehessen, és még így sem ment. Egyen jobban rajta, mint a tiéd. Olyan volt a rajtod, hogy nem akart megmozdulni. Igen, És aztán utána, itt tudom én, egy féllel később már megindult, de Igen. először csak így ilyen, mintha azt se nem akart értettem, volna így dolgozni. rányomtam, és így elkezd így Semmi. gurulni. Összeült, és igen. Utána egyszer megjött, tök jó Igen. eleje van. Csabinak egyen jobban elindult. Úgyhogy, hát nem rajt elektronikás, úgyhogy... Milyen meglepő. Igen. De egyébként mostanában ugye a DSG szerintem nagyon jó hangolásuk, de mai napig ez zavar, hogy mész velük, néha rálépsz a gázra, így ugrik egyet kb. Mikor arra szólsz, néha meg így rálépsz, és ilyen nagyon lassan indul el, és utána. Aha. Tehát ezt a utcai forgalomban is nem ez az autó, összes ilyen dupla kuplungos. Szerintem még mindig kiszámíthatatlan egy kicsit. Nehezen dönti el, hogy engedje fel a kuplungot. Viszont tök jó megindul itt. Igen. No, erejét szerintem tök jó. Tehát, hogy ez a 190 ló, az szépen viszi. Oda kétszer fordul be. Igen. És utána, ha meg beindul az elektronika és megfékezi onnantól, Akkor meg még várni zavarom, mert kell. egy kerekeket fékezget, igen. gondolom. Hát meg várni kell, egy ideig nem szedi össze Igen. magát.
De például a rázókon ott, főleg a sikánban olyan szépen átmegy. Szerintem ott is belefékezett Nagy neki. tempóval esik be oda a Csabi, és Igen. szerintem azért fékezi túl maga a kocsi. Igen. Jó a formája. De most neki itt nem Ilyen nagy fékezte. méretben kevésbé zavar az új eleje, mint a Leonnál zavart. De ez egy jó autó. Jó. Nekem is. Na. A végén még kitisztul az idő. Mérés első kör 55,270. Te nyertél. 55,277-es. A teljes idő 1 perc 44,271 Ott ő, nem? Nem? 7 tized. 44,271 az egy körön és 1 másodperc a kettőn. Még így is, hogy nekem belefékezett? Aha. Akkor neki is belefékezett, tuti Valószínűleg biztos. Szerintem a sikánnyal nézett ki úgy, mintha... Az nagyon túl lett fékezve a sikán, igen. Igen. Ennyi. Start-stop, mi a széthajtott kocsit azonnal. Igen. Neked is belefékezett. Nagyon. Főleg a sikánnál láttuk, hogy ott Haragszom rá. jó kis FR modell, de nem, miért csinálja De ezt? az a furcsa, nem? Mert amúgy meg tök jó. Tehát Az nem autó sokkal többet tudna, mint amit az elektronika hagy. Igen. Itt a rajt után is az első balosba hirtelen belefékez, és nyitom, akkor akármit csinálok, fogja, egyszer csak akkor ad gázt, hiába állok padlón, semmi nem számít. Valamit ő úgy érzékelte, hogy ez sok, és onnantól megfogja, de az autó futóműben, meg viselkedésben még annyira messze volt a határoktól, tehát meg sem mozdult, meg se Hát csúszott. megint azt láttam, hogy az új kör elejében olyan bátran bemersz menni, hogy Simán, tök stabil volt. Ott nem is szólt bele. Igen. Tehát az a baj, hogy még az a között se véltem összefüggést találni, hogy mikor szól bele. Igen. Azt vettem észre így a második kör végére, hogyha pici fékkel próbálok befordulni, akkor kezdi elő vészhelyzetet jelenteni, de nem csúszik meg egyik kerék se. Igen. De ha fékkel próbálom bevinni a kanyarba, akkor és utána próbáltam, hogy akkor nem fékezek, csak befordulok, akkor nem szól bele. De ez az utolsó 2 kanyarba jöttem rá, mert egyébként meg ott is megfogta, a sikánba is, itt is. Hát mondom, ez hihetetlen. Tehát nem tudunk az autó eljutni a határáig, mert pedig egyébként jó lenne. hiába Mindketten van dicséritek. sportban, meg akármiben, nem engedi. Maradt akkor ez az 54-es időnk, hát ez jutott. Lépjünk át és nézzük meg, hogy mit tud egy régebbi technika, ami hát picit más, mint ahogy kinéz. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na, János, mi a változás? Tudom, hogy nem szereted, mikor így kezdek. Mi a változás? Mert ez egy nagyon szép kis IS-200 volt újkorában. Ez egy gyönyörű sztoria van. Na, esély. A fiatal embert nem tudom, megismertétek-e. Volt a Cayman S, a MX-5 turbóval adás, mikor ugye elhozták, A fekete. hogy összemérjék Igen. Igen. ki a Igen, nagyobb valami kana rémlik. faluban című. Igen. És már ott mesélte, hogy épül egy IS. És így amikor megláttam, hogy csak az nem ugrott be, hogy épül az IS, csak hogy ő vele már találkoztunk, és hát ez az. Aha. Tehát elkészült, hogy ez egy IS-200 volt őskorban, aztán egy LS-400-nak a V8-as blokkja belekerült, de IS-200 váltóval, és igazából egy tejfutómű van, tehát azért ő mélyebben, de Milyen maga... tej? Tejne. Tudod, Tej. tej. Meg ugye, mivel ehhez építeni kellett kipufogó rendszert, az is más, de igazából nem egy őrült teljesítmény, 285 ló, azt mondta a srác, viszont ugye hát ez egy épített IS gyakorlatilag, és azt mondta, hogy mindent ugye szépen kivettek belőle, megnéztek, felújítottak, amit kellett, tehát hogy most ez egy ilyen elég patent állapotú Ez IS. egy hajdani ISF, ami nem létezett. Igen. És egyébként remélem, hogy védi a márkát, mert az ISF-en kívül azért nem mutatnak annyira jól a náluk. Van benne sper, az egy jó hír. Az Ah. mondjuk jó. Úgyhogy Tök jó. Figyeljetek, én nem is nagyon húznám az időt. Játsszuk le, és valaki jó melegítse meg, meg gondolom ennek azért kell. Mi van rajta? Gumi. Michelin Sport 4. Húzza a száját, érted? Húzott, hogy nem kap vagy 4-es? Vagy Négyes azért. Ki az menjen jó. vele először? Én megyek én. Melegíts meg. Persze. légy meleg. Nyugodtan lehet 2 kör is. Jó. Amíg azt nem érzed, hogy jó.
szépen megindult. Figyelj, marha gyorsak a nyarokba. Én mindig mondom, hogy a futóműváltoztatás az nagyon sokat tud segíteni, igen. Jó a tempó az egyenesbe is. Marha jó volt a sikán is, azt a mindenségét. Csabi élvezkedik. Igen. Az anyja mindenségét. 103, igen. Jó. Ott lett egy kis szitu. Füstös lett a kerék. Igen. Kicsit elúszott szerintem ott is. Szerintem az lett, és meg kellett fékeznie nagyon. Nagyon bátran megy vele. Váltási idő hosszú egy picit, de egyébként meg le a kalappal meg a többivel. Időmérés első kör 49,914 ezred. 49,914-es. A teljes idő 1 perc 36,183 ezred. 1 perc 36-os egész 183-as. .6 az ISF-től. De minden mást megölt. Viszont féllel gyorsabb, mint az LC500. És az ISF azért teljesítményszínben más. Nagyon. Tehát azért az... Én azt láttam, hogy élvezkedtél. Igen, nagyon jó volt. Nagyon jó az idő, 49.914, ez azt jelenti, hogy 1,6 másodpercre van az ISF-től, viszont mondjuk megveri féllel az LC500-at. Igen, hát a tapadási szint az elég alacsony. Aha. Az lehetne azért jobb. A második körben láttuk is, hogy volt egy kis helyzeted. Igen, ugye ott viszonylag mélyebben gondoltam fékezni, de sodródás közben elblokkolt, és akkor az egész autó csúszott 4 kerékkel tovább, de megmaradt az egyensúlya, de sikerült úton is maradni, csak az egy kicsit túl lassult ott. Nagyon menő volt a rajt, meg amit még néztem, hogy a sikánon nagyon lendületesen tudtál átjönni. Alapvetően, hogyha finoman mész vele, de majd vigyáznod kell szerintem, mert ha túl agresszívan mész, nagyon már el fogja dobni a hátulját. Viszont szépen adagolható. Tehát, hogy nem agresszív, szépen adagolható, hamar elfogy a fokozat, tehát nem kell nagyon forgatni. Jól vezethető igazán. Az látszott is, mert láttuk, hogy úgy játszol, szépen össze van rakva szerintem. János. Hajrá, hajrá! Jaj. Teljesen jó idő. De RX-8 előtt van például, Mazda RX-8 előtt. L2 előtt van, M240i, M-Performance előtt van. Igen. Mi jó, eget kémeli. A tapadása nem egy észveszejtő. Most, hogy ez a pályama, vagy a gumi, vagy a kettő kombója. Hátulra egy picit több tapadást azért még elbírna. Aha. De mondjuk nagyon szépen jötték a cserébe nagyon jól lehet csúsztatni. Cserébe jól játszol. Egyébként tökre. Ugye nem véletlen a Lexus ezzel az IS generáció alapozta meg a minőségről elképzelt képet. Egyrészt azt inkább az LS-ekkel, de hogy az IS hogy ebbe a kategóriába, hogy a 3-as BMW méltó ellenfele volt annó, meg utána is még szerintem a következő generáció, aztán a legújabb az már olyan határesetes, de
azt néztem, hogy mikor rajta után Janinál is azt láttam, hogy az első kanyarok nagyon-nagyon szépen betapadósak, igen. Tehát ilyen csíkonhúzós. Nagyon jó összhang van a futóműben, kemény, de azért nem pattog. Hát azt láttam, hogy a sikánon át tudsz normálisan jönni, tehát nem pattog. Igen. Jobb elől egy icipicit valami beleér, ha eleve egy bal kanyar, tehát jobb előre van terhelve, akkor valamiért hallatva egy picit hozzáér, de nem vészes. Váltási idők hosszúak nála is, és az nálad is az volt. Ez 2-ből 3 egyébként? Igen. Aha. Innen kívülről nézve azt mondom, hogy te most agresszívebben mentél, vagy Lehet, a Jani gurítósabb, nem tudom, igen. hogy az idő milyen lesz, de te olyan megjöttél, elindultál, tehát olyan most te voltál agresszívebb egyelőre. Lehet. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy az időben mit mutat majd. Finomabban gyorsít ki. Szerintem most nem olyan erős. Kíváncsi vagyok, hogy ez most tud-e jobb lenni. És első kör 52,427 ezred. Azért mondom. 52,427-es. Nagyon Teljes elfinomkodtam. idő Nagyon. 1 perc 37,616 ezred. 1 Hát majd perc meghallgatjuk, mi a probléma. 37,616-os. Vagy a tegnapi gyógyszerbevételek után Lehet. a másik szett gyógyszert vette be. Igen. Milyen menő hangja van. Nagyon. Nagyon. És pont azt néztük, hogy picik a kipufogók, tehát nem hivalkodó, Nem, de a hang az megvan. de azért meg van érkezve. Túl nagy a különbség, úgyhogy biztos, hogy van valami problémád az autóval. Ja, nem váltottam 3-ast, hanem 5-ös lett a A hátsó egyenesbe. Akkor azon kívül? Ugye szokni kéne, egyrészt, hogy nem tapad a pálya, és egy csomó helyen orral elcsúszott. Onnantól kezdve meg ugye játszani kell, hogy elfordul a orra, aztán meg a hátul, de amúgy már tényleg jó. Jó van picit, összerakva. szerintem picit szokni kéne, hogy ez speciálisan működik. Egyébként ilyenkor nem ártana, ha mindketten mennétek melegítőkört, szerintem, hogy megszokjátok. Jó. Úgyhogy, de alapvetően szerintem egy nagyon jó kis autó. Tényleg most szerintem nincs hozzá jó tapadás a pályán. Tehát Hát ahhoz képest nekem a 49.9 egy nagyon jó idő. Hát csak szerintem ennél az jóval jobb autó. Elképzelhető, hogy egy picivel még tudna jobbat. Most- Azt az ISF időt, ami egy másodtán, mondjuk másfél. Másfél. Az sok. Azért az nem Az kevés. sok. Annyit nem. Hát megmondta Jani, hogy azért az egy nagyon más lóerejű autó. Tehát, Igen. Jó, csak ez kanyarban szerintem gyorsabb. aha. Tehát ez Nem nehéz az autó. meg gázzal sokkal jobban irányítható. Tehát, hogy Gyerekek, esetleg majd jövő nyáron visszarendeljük a járművet. Hát, ha még addig fejlődik valami. És a tulajfejből azt látom, hogy akár ez is lehet. Köszönjük, hogy ezen a héten is itt voltatok velünk, keressetek bennünket Instán, YouTube-on és Facebookon, jövő héten találkozunk, sziasztok! Jánosom, Seat Tarraco, hát rögtön látszik a különbség már az első kigyorsításon is, ami marha érdekes egy ilyen autónál, hogy ugye, neked is kikerekedett a szemed, kedves nézők, nem látjátok, de János úgy nézi a kijelzőt, kitágult szemmel, hogy óriási tempókülönbség alakul ki, 5 km/h Csabi javára, tehát nem nyomtad a gázt? nem, hát ez ugye, ha itt látod, ugye az első váltásig egyforma, aztán itt nekem ugye ott egy váltás van, mert látod, hogy egyik se teljesen. Igen. És nekem hosszabbat váltott, ugye emiatt már lejjebb megy, és itt van még egy váltás, és ott még egy kicsit. Tehát hiába... Majd ezek után cserébe Csabi akkora tempóveszteségben van. Igen. Igen. Hát Gyorsan besokkalt. visszanyeled, ott besokkalt rögtön, igen. Ó, itt ezt külön kiemelem majd neki ezt a... Ezt, hogy 49-62, Igen. ezt a különbséget kiemeled. Igazi jó fej vagy. Mutasd meg, mit megy a Tarraco max sebességében, nagyon kíváncsi vagyok rá egyébként. Mit tudtatok elérni? Nyilván Csabi tartja a lábát a gázon Igen. szokás szerint tovább, 102. 102,5. Az nem tűnik erősnek egyébként Nem. számomra. Nem. Egy remek jó fékezés Csabitól, te kicsit jobban tartod a tempót a sikánban,
És ott van még az utolsó kanyarban még egy érdekes hullámvölgy. Igen. Az is meg beesik, én meg egy kicsit még vissza tudtam lépni. 8 km/h-val nagyobb tempóval fordulsz, azért az baj. Hát előtte megyek, ebben a kis rövid egyenesbe. Igen. Én még vissza tudtam lépni a gázt. Milyen gyorsulási érték van mondjuk lineárisan az egyenesben, amit szoktunk nézegetni? Hát 0,16, 0,20, semmi extra. Érdekes módon a 0,97, tehát ugye a oldalgyorsulás is ilyen nem éri el az egyik. Mondjuk, mivel ez egy szabadidő autó, nem is biztos. Itt várunk tőle a második kör. Na, és akkor a második körben is azt látjuk, mondjuk itt meg Csabi tartja megint tovább a lábát a gázon. Mi a max sebesség a fehéren? Egy 108 környéke. 108, az milyen vicces, nem, hogy itt gyorsabban ment, mint a... Igen, hogy a max sebesség az a fehéren alakul ki, és nem a nagy egyenes végén. Viszont itt utána viszont hát igazán hát örüljünk, hogy a pályán maradt, maradjunk annyiban. Igen. Tehát ez külön, ez a 20 km/h. Ezt is emelt ki majd neki a esti italozásnál. Igen. Sikerült egy gyorsabban menni az egyenesbe? Hát, szerintem nem. De 103. 103, de hát akkor is a 108 az magasan vezet. És elképesztően érdekes telemetria ívek vannak továbbra is a sikán után. És itt meg én sokaltam be. Igen. Tehát az utolsó kanyar nem jött össze. Igen, kedves János. Hát akkor nézzük a másik autót. Na, hát egy érdekes autó, ugye ez a swappos cserélt IS, amit alapvetően dicsértetek, viszont szokatlanul nagy különbséges telemetriát látok magam előtt, és főleg maximális sebességben. Tudjuk, hogy azért te itt szenvedtél a váltóval, ha jól emlékszem. Igen, nem egészen. És nem barátkoztál vele? Nem, ugye itt már az első gyorsításnál látszik, utána más ütembe megyünk teljesen a Csabival. Igen. Érdekes módon. És ugye itt a nagy egyenes előtt is már, és sokkal lassabban megyek, nem tudom miért, tehát valami nem stimmel. Hát és ott látszik az, hogy a váltás után már szinte alig gyorsulsz. Vált, és utána egy másik fokozat, mert a más is a görbe. Igen. Mennyi a max sebessége Sabinak? 116. 116, igen. Hát. Belassítottam, hát ilyen nagyon lassan mentem ezzel az autóval. Ott kezd, a sikán után kezdtek kicsit egyformábbá válni. Igen. Érdekes. Is, tehát itt van pont egy váltás a kör végén. Igen. Csabinak is hosszú, de az enyém még hosszabb. Tehát igen. A következő körre nem sok remény. Nem fogsz jobban állni? Nem. Hát itt látod, mennyivel kevesebbek kezdene. Sokkal lassabban. Hát 7 km/h lassabban. Viszont utoléred, de utána megint a Csabi kicsit tovább kitartja, és egy 113-mal fordul el. Ami viszont azért érdekes, mert a Tarraco 108-ához képest ez a 114 nem akkora különbség ahhoz képest, hogy mennyivel jobbnak kellett volna lenni a tempóban. Igen, főleg ugye ez egy azért kemény futóművel, sokkal jobb gumi volt rajta, sokkal alacsony súlypont. Tehát, és hát Csabi megint. Szóval megint beesett. Arra büszke lett ott, meg ott vagy te jó megint 20-szal, ott nagyon behibázott. Érdekes, hogy mennyire más ütembe csináltak ezzel az autóval. Az váltások is máshogy jönnek ki. Itt nézd meg a hosszú egyenesben mind a kettőnknek a váltása. Tehát mikor láttál ilyen görbét? Nagyon hosszú idő a váltás, és azt mondtátok, hogy a váltóval küzdöttetek végig. Tehát, és 114. Nem az erőssége. Ega a tempó, ugyanannyival megy Csabi a fehéren aszfalton, mint az egyenes végén, van érdekes. Érdekes telemetriája van, nem olyan szép, őszintén szólva. Nem. Hát ez igen, a váltástól szerintem az egész történet is szétesik. Tehát igen. Tehát hiába dicsértétek, meg hiába jó a swap, meg szépen volt megcsinálva, meg jó a kocsi, de azért a technikai részében kell dolgozni. Volt, mert azért 0,33 meg 32, tehát egy motorja is erős, csak összességében a tömegéhez képest csak valahogy mégse. Ezzel még lehet dolgozni. Oldalgyorsulásban egyébként nem tudod kilókat. Tehát, hogy ezek az egy körüli értékek, most ha azt nézed, hogy 0,90 valamennyi volt a Tarraco is, ez nem egyenlő. Mondom, ahhoz képest, hogy jobb gumi, meg kemény futómű, meg le vagyunk ültetve, ahhoz képest abban nem tudott igazán nagyot mutatni. Sajnos nem. De egy nagyon szerethető autó volt. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.